Megállíthatod kicsit. Oké. Imádlak. Csókoltad benneteket a izét. Csókoltatlak én is, puszi! Hallottad? Szeretlek, Ticsim, imádlak. Hello, hello, hello. Na már Ticsi is ilyen keres. Azt hittem, hogy a szülinapomra valaki. Rágyulok a reggelimre. A békacombra. Nagyon jól céloz, igen. Igen? Hát figyelj, ott Jaj, bár meg ráléptem erre a szaros vízre. Vagy vízes izére. Jaj, ez mi? Mik ezek? lelövök egy békát. Izgult? Egész hétvégén hívott, vagy mi? Igen, ki voltam kapcsolva, és hogy már minden baja volt, már minden. Szegény. Anyád, ne fogd rám! Ha kilövöd a szememet, szétütlek. Itt van az ujjam. Na rágyúrunk a reggelire! Nem merem meghúzni, mert valakit lelövök, és akkor... De ne erre lőjél akkor, de szerintem nincs benne. Csak kilőtte belőle. Várjál, keresek egy békát. Szegény Jimmy is, hogy fejbe lőtte magát. De dög vagyok, én is kinéznék egy békát. Na visszateszem, csak fényképezésileg gondoltam én ezt, hogy izé. Várjál, akkor fényképezek is egyet.